Szervusztok, Deal vagyok. Most a Star Wars The Old Republic játékot fogom nektek bemutatni, azon keresztül, hogy én fogok vele játszani. Ameddig lesz nézettsége és úgy jó is lesz, meg érzem is, hogy jó folytatásokat, addig folytatni fogom és fölveszem a játékot. Természetesen próbálok majd minél több részt felrakni belőle, ahogy sikerül. Nagyon vágjunk is bele. Előre megcsináltam a karaktert, csempésszel fogok játszani, kipróbáltam a Jedi Knightot, és az annyira nem tetszett, tehát nem volt ez a nekem preferált karakter, hogy mondjam. Én World of Warcraftban is mindig a ranged karaktereket szerettem, tehát Hunter volt az én mindenem igazából. Meg hát ugyebár Star Warsban Han Solo volt az overpower karakter, hogy így fogalmazzak. Angol kiejtésem nem a legjobb, ez azért, mert nem sok angolt tanultam, még suliba jártam, még németes voltam, játékokból tanultam meg nagyjából angolul. Ezért nem is fogom felolvasni az átvezetőkbe, vagy nem is fogom meg lefordítani, úgyhogy majd ezt rátok bízom. Na jó, akkor vágjunk is bele. Grafikát megnézem, milyenem van. Ezt levesszük lovra, mert itt is vagyok, csak van akkor tapasztalatot vagyok. De számítógép. A videókártyám az nem a legoptimálisabb játékra, nem mindegy, vágjunk bele. Nézzük, mit tudunk, merre kell menni. Itt van egy küldetésünk. Stand by a tick. HQ, this is forward recon. Do you copy? HQ! Blast. Thought I had him. You look like you know your way around a blaster. Want to be a hero? Tell me what I can do. Guns. And someone who knows how to use them. A crack separatist militia has taken over this village. So we're not talking dumb grunts and farmers. They've got experts in there with serious jamming equipment. Any ideas how to solve that problem? I figure I've got one option left. Ask you for help. My mission is to deliver recon on this village, but I can't report anything through this interference. I need those separatist jammers neutralized. So if you're headed into the village anyway, maybe you can handle it for us. If you waste those separatist jammers, report back here. I'll see if I can requisition some equipment you could use. No. Másoknak a küldjeink. Class landing party. Talán itt föl kell dobbantanom igazából. Enemy. Ezt nem is arra lövök, de tök mindegy. Han Solo-t se érdekelt, hogy nem arra volt Darth Vader előtte. Mi van nekem? Energy. Akkor olyasmit klassz lehet tényleg, mint a Hunter, csak ugye várnak fókusza van. Na, a testvér, ez megelőzött engem, sokat próbálkozok. Menjünk itt a speedos. Ezek nem. Jó tolja a csámon, nem? Volt aztán a néd. Na lássuk, hát igen, a lootrendszer itt elég furcsa, mert néha van, amikor nem tudok kilootolni embereket, legalábbis a másik klasszal azzal volt. Na de se baj. Majd én megoldom. Lássuk, hogy a lényünk. Out of range. Előjön. Ügyes vagy. Majuska.
Lesz-e neked rám? Úgy. Hát ez megmúldált. Van valami, ki kéne lootolni. Elején minden szart össze kell szedni, erre már rájöttem, mert később elég sok pénzt lehet költeni hülyeségekre, és azt azért hát viszonylagosan hülyeségekre. Én azért szeretnék költeni ilyen hülyeségekre, tehát ruhákra, jobb fegyverekre, tuningokra, meg hasonló fegyvertuningokra. Hát most elkövettem egy hibát, mert véletlen rátúnyeleltem a space-re, úgyhogy átnyomogattam itt a dolgokat. Na, legalább van egy fegyverünk, level 2-t is elértem. Na nézzük, mi még küldi. Landing part. Visszakutat. Jó. Na, haladjunk. Nem az, hogy jók nekem, hogy zöld lézerük van. Ez vicces nekem. Kicsit. Úgyhogy válogassunk lézerek között. A legtöbb Star Wars-ban amúgy így van. Enyhe rangot vettem. Na. Nézzük, mi van. Ezt össze is benyomjuk, ez a sprint. Kis buffolás. Quick travel és persze. Unusable out of combat. Hát ez ugyebár meditációnak fogható fel. Tehát egy életvisszatöltés legtöbb játékban az, amit leülnék mondjuk zaválni. Nem akarok játékra célozni. Tehát ez nagyon megy nekem. Célozni kéne, még jobb is lenne, mint csak nem voltam. Igazából. Nézzük. Sztori folytatódik. Mindjárt kezdek valamit alakkal. Csináltam egy kis FPS, bezártam az ilyen fölöslegesen fülő programokat, teszem a Skype, meg TeamSpeak, meg 8 millió másik. Na nézzük. Mit ügyködünk? Hát, rúg bele 2-t, az működik. Majdnem. Captain, you there? It's Corso. We got trouble back at the hangar. Is my ship all right? For now, but maybe not much longer. Separatists are busting into the hangar. We're giving them a warm welcome, but we could use a hand. Skavik, get over here. Help me seal this hangar door. Skavik, what are you... Hopp, elment az adás. Na nézzük. És puri vissza. Kopják a rezet, meg a hajónkat. Vagyok itt a kemény csempész. Amúgy nem tipikus dolgok is van, tehát ebben a játékot, hogy egy csempész mondjuk kinyír egy szitet, mondjuk... Júj! Egy csempész kinyír egy szitet, az egy elég furcsa dolog, de ugyanúgy visszafelé is lehet Jedik, mert nem játszottam így 8-9-et kell belőle nézni, mert a hangom, tehát nem tudom, milyen kemény gyerekek vagyunk ebbe. Izéból. Mi vagyunk. Superman 2.0. Nem álljam el meg egy helybe. Haladni kell. Térjek vissza. Hajóm, az fontos. Fedezék. Oda menjébe. Jóska menjébe. Lesz neked. Ez 5 lövés.
Szóval figyelni kell, hogy ez kerül energy-be, igen, a gránát, nem a célzatlövés. Ezzel meg addig lehet tunkolni. Ez ilyen kitöltő. Feels like a gundark used my skull as a drum. Thanks for saving my hide, Captain. Na, lopják a hajónkat. Skavik helped those separatists get in here. He stabbed us in the back. Nem kell tudom benne hagyni a kulcs. That scum stole my ship! He took all the weapons too. He and the separatists must have been planning this all along. Hang on. Where's Torchy? I don't believe this. Skavik stole my blaster. Torchy's a genuine blast tech, all 25 with magnetomic adhesion grip and side-mounted rangefinder. She's too good for Skavik. I'm surprised Skavik didn't steal the whole hangar. He's not getting away with this. Come on. Come on, pick up, blast you. Oh, what's the matter, Corso? Did I hurt your feelings? Be thankful you're alive, kid. Do you have any idea who you're messing with? What makes you think I care? On behalf of Ord Mantell's glorious freedom fighters, I thank you for your blasters, your ship, and a big laugh. Have a nice day. Come on! At least let me make you a better offer. It's no use. He cut the comm channel. He always was good at making an exit. Skavik stole my best blaster, but I guess it's not as bad as losing a whole starship. I feel for you, Captain. Listen, Skavik and I were working for a guy named Videó. When he finds out Skavik's a separatist, he'll want revenge just like you. Do yourself a favor and go talk to Videó in Fort Garnick. I guarantee he'll help get your ship back. Who exactly is this mysterious boss of yours? How can he help? Videó is the king of cargo. There isn't a payload that comes to Ord Mantell that doesn't pass through him. Videó's a smart guy with connections everywhere. If anybody can find your ship, it's him. I have to lock down this hangar, but I'll send Videó a holo and tell him what's up. Fort Garnick isn't far from here. I'll see you and Videó there soon, Captain. Kaptunk egy chestet, még hozzá. Cunning. Tehát nem tudom, milyen ability ez a cunning, mindjárt utána olvasunk. Szépen. Én szorokat szedtem itt össze. Cunning. Cunning increase technological abilities. Ez nekem nem mondott sokat. Willpower, azt tudom mi az izének. Aim. Hát ez nem célzár, hanem presence. Ez a companion erősíti a strength-et azért. Hát majd én ezután még utána érdeklődöm, hogy ez itt mire való ez a cunning, vagy cunning, nem tudom, hogy kell mondani. Na mindegy, haladjunk a történettel tovább. Remélem level 30-ason vagy 20-ason már lehet út, mert az jó lenne, mert itt sprintelgetni a szavannán nem jó. És tényleg olyan, mint a szavanna. Na megnézzük, mit tud az új slukker. Megdöglött. Hát mondjuk sajnos, hogy a droid az nem megdöglik, ha nem tönkre megy, vagy nem tudom, hogy fogalmazzam. A droid az nem nagyon tud élőlény lenni. Bár 3PO erre szépen rá tud cáfolni. Jézus Isten, de megijedtem. Lőnek a tesóra. Hát az nem én voltam. Hát most én voltam. Ó, one-shot voltam. Boom, headshot. Azért kíváncsi leszek majd mikor, mert néztem videót ugyebár erről a csempészről is. Két felé lehet elmenni, tehát két ág van az egészből. Van egy ilyen hillelős, ilyen közelharcos, ilyen elmegyek ártatlanba, tehát is mindenkit leszedek produkcióba.
És van egy másik, amit kicsit preferálok, ugyebár, mert ez ilyen, az inkább így az karakter, ez amikor két darab ilyen fegyvert fog a kezébe, és pajzsot tud magának lerakni, vagyis hát ilyen állványt, ami védi őt. És az úgy tetszett nekem, hogy lerakta is, hogy nem tudta senki sem. Persze ezek jól megcsinálva ezek a videók, vonzák a játékosokat erre, meg azon, hogy elkötelezem magamat, akkor mindenféleképpen csak két darab kis pisztoly lehet, ugyebár. Hát kis pisztoly jó. Lézerpityú. Lehet a kezembe. Semmi más. Nagyon értekezdes fit, hogy utána olvasgatok így fórumokon, hogy mi a szitu mivel. Igazából. De szerintem ez a két kis pisztolyos lesz a nyerő. Na nézzük. Videó. Welcome, Captain. I'm Videó. Corso told me we've had a rough day. How about a drink to wash away our worries? Here's a toast to my favorite things. The best collection of artworks and exotic beverages in the whole system. And here's to the stupid separatists who destroyed it all. Between them and that backstabber Skavek, I am thoroughly ruined. The blasters Skavek stole in your ship belong to Rogan the Butcher. As employers go, he's not the most forgiving. I can't imagine anything worse than losing my ship. How about getting fed to a nest of womp rats one toe at a time? He's killed enough people to fill a convoy of bulk freighters, and now we've crossed him. Rogan bought those blasters to protect his business from separatists. When he finds out what's happened, guess who dies first? The only way we're getting out of this alive is finding Skavek, your ship, and those stolen blasters. I've got an idea of where to start looking for Skavek. There's a guy named Reiki who's an expert on separatists. Problem is, Reiki's stuck behind a Republic blockade. Troops have his village surrounded while they contain the separatists there. How do the separatists manage to take over a whole town? Separatists have sympathizers in every village, helping them hold towns they take over. Traitors. I'm friendly with the Republic commander in charge of the blockade. I can get you in and out of the village. But you'll have to earn that free pass by taking out a few separatists to prove your loyalty. You up for that? What am I going to prove by shooting separatists? But you're not one of them. The Republic isn't letting any separatist sympathizers out of that place. Riki's village is running out of basic supplies thanks to the Republic blockade. Things are getting desperate in there. I'll pull together a survival kit. You smuggle it to Reiki, and he'll tell you a way to find Skavek. Reiki's at a hideout in Talaran village. I'll send a message so he knows you're coming. Hát ezeket a küldiket szeretem. Beszélni kell csak, és kapod a millió XP-ket. Költői zúzás volt a millió. Még valaki is majd megszólná a videó alatt. Vagy mi volt? Nem akarom túl hosszúra nyújtani a videót, mert eléggé fáradt vagyok. Meg szeretném úgy csinálni az egész videót, hogy YouTube-on részeket töltök fel, itt a kommentekből rá tudok írni esetleg, hogy mi a gond. Tehát, hogy annyit veszek fel mindig, amennyit fel is akarok tölteni, nagyjából természetesen. Mert időm mint a tenger, tehát egyetemre járok, időm mint a tenger. És nem akarok beleesni hibákba. Mert persze vannak olyan játékok, amikor például sokkal játszunk, teszem a stackit, amikor mindenki csak ekkor tölteni, és akkor kell felvenni minél többet, az úgy oké, csak és valamit nem veszünk észre, hogy ott hagytam valamit, mit hagytam kénkeltésbe, és ti észreveszitek, akkor szeretném, ha minél előbb tudnék róla, mert én egy elég figyelmetlen ember vagyok a játékoknál. Miért nem tetszik ez itt nekem? Nagyon jobban megy ez nekem. Pif, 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 dír, dúr, aztán mindegyik csicsat, dír. Megvan. Elittem.
gyulladt szegény. És az utolsó. Tetszik ez a klassz. Távolról leszedegetem őket. Fedezik mögött ritkán. Meg könnyebb így a játék. Jó van. Még egy kell. Beszemeket. Nézd már, na, olyat tudok majd én is felmenni. Eljutok odáig. You're certainly not a resident here, and you're no separatist. You must be that hotshot freighter captain Videó described over the holo. These poor, starving ladies and I are very grateful for the supplies you brought. If I wasn't so exhausted, I'd throw you a party. I don't need a party, just information. Videó said you're seeking information on a particular separatist named Skavak. The only place to find personnel data like that is at Menet Point. I used to acquire quality goods at a discount on Menet Point. I discovered all manner of shortcuts through the island's warehouses. I kept detailed schematics of every maintenance passage and tunnel there. Unfortunately, I had to abandon those schematics when I fled Menet Point. Lost schematics aren't exactly helpful, pal. I never said they were lost. I'm sure they're right where I left them. My schematics are still in my former home. However, I short-circuited the building's door and sealed it shut when I left. The only way to reopen the door is by disrupting Menet Point's power relays. Once you gain entry, you'll find my schematics cleverly disguised as an extraordinarily tedious treatise on birdwatching. Don't worry, I'll teach you the code I use to conceal my schematics. You won't die of boredom reading about rare waterfowl. Now pay attention and listen carefully, because you really don't want to hear this twice. And replace every mention of the Mantellian flutterbloom with the number 3. Did you get all that? I nodded off once or twice there. You weren't kidding about the boredom. Imagine how dull it was to write the blasted thing. Once you read my schematics, the way into the Separatist computer station will become clear. Unfortunately, that only solves half your problems. The Separatists encrypt all their files. You'll need special equipment to decipher their data. That's Videó's area of expertise, not mine. I'll take those supplies now, if you don't mind. These poor ladies could use some cheering up. You sure you want to stay here? Oh, I could never abandon these darling women. Whatever would they do without me? Be a sport and kill some separatists on your way out of here. Goodbye, Captain. Smuggling. Csempészet. Ez a vicces. Miért mint a bakka már? Belefutok itt a rossz fiúkba. Ez a gyors teleport lehetőség elég jó dolog, tehát nézzük meg, hova tudok végtelenül. Remélem fél 100 kilométerre elvisz. Célomhoz közelebb nem vitt.
kellett volna, és visszahozza. Takad a bajszoshoz. Nem megyünk el védületesre, ez dagad volt és bajszos. You must be the freighter Captain Video's expecting. It's a pleasure to meet you in person. I'm Cyrena. It's a pleasure meeting you. I have to say, you're a cut above the types we usually get in here. I'd almost forgotten what a real man looks like. I heard about what happened with Skavik. Can't say I'm surprised. I told Video not to trust that scoundrel. Video's putting on a brave face for me, but I can tell he's terrified. Is it bad? Should I be worried? Actually, things are looking up. That's good to hear. I hope you'll let me know if that changes. I suppose I shouldn't keep you any longer. Video might get the wrong idea about us. I better get moving. Farewell, Captain. Like already, Captain. Help me and Corso finish this robe of steak. Don't let this fine cut of meat go to waste. Boss, quit acting like it's your last meal. Rogan the Butcher isn't gonna kill you. Good to see you again, Corso. Likewise. Looking forward to working together, Captain. Nice work in Talaran. We're getting somewhere in this hunt for Skavik. Ricky told me he gave you a way into the Separatist hideout. Said something about a secret entrance. I always wondered how Ricky could steal so much from Menet Point and not get caught. Getting into Menet Point will be extra tricky. For one thing, you have to swim there. When the Separatists invaded, they blew up the only bridge leading onto the island. Turned it into their private resort. You'll be walking into the Ranker's Den, Captain. I'll do it blindfolded, just for fun. Don't get cocky. That place is crawling with people who'd like to blast that grin off your face. If you download the Separatist computer files onto this datapad and bring it back here, we'll handle the rest. I'd rather go with you, Captain. My Viroblade's pretty good for chopping Separatists off at the knees. I call it Huey. Forget about the Separatist, Corso. I want that slicer kit here before the Captain comes back. I'm on it, boss. Good luck at Menet Point, Captain. Last thing I need is Corso turning one-man army out there. Kid'll just get himself killed for nothing. Separatists wiped out his family a couple of years ago. Corso took it personal. I don't blame him for wanting revenge. Mixing personal grudges and business is like dropping a thermal detonator into a fuel dump. Video, there's someone named Rogan calling on the holo. He sounds upset. Oh, that's all I need. Stall him for me, sweetheart. Remember the plan. Disrupt Menet Point's power relays, get inside Reiki's old home, and use those schematics to enter the Separatist base. When you're in, slice into the Separatist computer and download everything onto my datapad. Good luck. Good luck, részben. Biztos jó az a cím, még mert nekem kell. És még levelt is léptem level 4. Na, lássuk, hogy van a training. Ugorjunk le. Dur. Adtam erre fel egy tréner. Ott, azaz. Most kint van, vagy bent? Legyen kint, igen, kint. Sua Benki. Blaster. Macskos rugás. Fogadjunk a körbe. Ommi topi. Már rosszul kezdődik. Nem, szerintem eddig tartott az első rész. Nézettség alapján majd látjuk, mennyire nézitek. Remélem tetszett. Sziasztok!